Gyere! Gyere! Istabach, vagy Bayer, vagy Roman. Istabach. A gyász mindenkiből mást hoz ki. Mióta nem beszélnek a fiával? 8 éve. Mióta vallásos lett, semmit. Mit mondjak neki? Hogy meghalt az anyja. Temetésre itt lesz. Itt akar lenni egy hétig. Minyán minden nap többször elimádkozza a kád is. Mi az a minyán? Egy csomó zsidó a házamban. Érti egyáltalán, amit beszélek? Idegenek előtt mindig ilyen. Már hogy érted, hogy értem. És már Iszrael Adonai, Elokeinu Adonai. Jól el lesznek picsázva. Azt játsza, hogy a nagy szelleme még itt van. Éha. Túl lett pakolva, ez fizika. Ez nem fizika. Mit tudsz te az én fájdalmamról? Én értem vele, nem te. Te üldöztél el! Nekem ezt egyáltalán nem lenne szabad csinálnom, ennek semmi köze a sívához. Kicsit unortodox, de azért siva.